Húzd ki. Keresd, keresd, keresd. Húzd ki. Húzd ki. Ügyes. Húzd ki. Ott, ott. Húzd ki. Szimat. Ott, ott. Húzd ki. Húzd ki. Ott van. Ott van, keresd. Ott, ott, keresd. Keresd, keresd. Okos. Húzd ki. Húzd ki. Húzd ki. Húzd ki. Húzd ki az anyját neki. Húzd ki. Nem vagyok lusta. Nem én kicsit se. Fülesbogár. Húzd ki. Ott, ott, húzd ki. Húzd ki az anyját. Húzd ki. Húzd ki. Mi van ott? Ott, ott, keresd. Ott, keresd. Keresd. Okos kiskutya.